Sziasztok! Nagyon gondolkoztam rajta, hogy elkészítsem ezt a videót, vagy sem. Feltöltsem-e, vagy sem. Nem feltétlenül mindig olyan tök vidám az életem, mint amit egyébként így kifelé mutatok. Vannak elég szar periódusok az én életemben is, ami nyilván túl kell lendülni. Na most ez a mai nap, ez egy ilyen nap. Kicsit nyúzottnak tűnhetek, az is vagyok egyébként, nem kicsit, bár ez megint csak ez a így szokták mondani, így jártál. Na most reggel, még a férjem éjszakás műszakból jött haza és aludt, én ugye fölkeltem, szokásos hétvégi program, mint ugye egy átlagos feleségnek a dolga, elindultam összeszedni a szennyest a lakásba, és ugye betenni, mosni. Na most a férjemnek a munkás ruhájából szoktam ilyenkor ugye kipakolni papírzsebkendőt, apró pénzt, ugye amiből kávézgat, meg ilyesmi, hogy ugye ne kerüljön be ugye a mosógépbe, ne tegye tönkre a mosógépet, valamint ne szöszölje össze a ruhákat. És közben előkerült egy papírka, mindjárt megmutatom nektek, csak nem készítettem elő. Próbálom előhúzni titkos helyemről. Megvan. És ugye, mint minden normális feleség, az ilyenekre kurvára harapunk. Na most ugye ez a papírka, megmutatom nektek. Secret, titok. Hú, ilyenkor mit csinál egy asszony? Azt gondolom, kinyitja. Ugye kinyitottam. Én is, mint bármelyik kis egyszerű feleség megtette volna. Nem tudtam, ugye, mert címzet nincsen, tehát, hogy ez így nekem szól esetleg, vagy valami, a férjem írt egy szerelmes üzenetet, vagy valami, mert hát ugye miért ne? Tudjátok, ilyen kis naívak. És akkor itt volt a papír, mutatom. Fel is olvasom nektek. Azt mondja, hogy majd gyere már hozzám oda, ha tudsz, senki nincs mellettem, akarok mondani valamit. Úgy sincs műszakvezető, és egy bajszos cica smiley. Ez most nekem szól? Nem hiszem. Hát tudod, drága csillag, ez azért nem volt egy okos húzás tőled, mert a szó elszáll, az írás megmarad. Az a probléma, tudod, hogyha ezek a szarok előkerülnek egyszer valaha, mikor a szerencsétlen feleség összeszedje a kibaszott szennyest a drága férje után, és ugye mosná meg minden, tudod, mint egy cseléd, akkor ezek a szarok úgy szemet szúrnak, és mondjuk nem esnek túl jól. De tudjátok, mindig csak pozitívan, úgyhogy ezt most is tartom. Igazából kicsit úgy elpityeredtem meg magam, meg minden, de van jelentősége, nincsen. Nyilván rákérdeztem a drága férjemnél, hogy úgy ez most így mi. Szerintetek? Milyen válaszokat hallhattam? Ha pasik is nézitek, zsírkirályok vagytok. Igen, tudom, persze, nekem higgyél, ne a szemednek.